a tűz. Én most jött. Azt mondtad, hogy jó jártál. Teljes terjedelmében égett egy 30 négyzetméteres, téglafalazatú, lemezfedésű hétvégi ház péntek reggel levélen a Rózsa utcában. A mosonmagyaróvári hivatásos és a helyi önkéntes tűzoltók több vízsugárral fékezték meg a lángokat. Az utómunkálatok során az egységek az összeégett lomok és papírhulladék alatt egy 50 év körüli férfi megégett holttestét találták. A tűz pontos keletkezési körülményeit a katasztrófavédelem tűzvizsgálati eljárás keretében vizsgálja.